A természet nem támogatja az embernek azt a célját, hogy felébredjen, és csábító, ám üres tévutak sokaságát tárja eléje. A felébredés egyszerű. Megosztott figyelemmel az ember egyszerre van tudatában önmagának és annak, amire tekint. Nap mint nap, ezt az állapotot keressük. A létezéshez vezető ösvény, nem nyílegyenes, inkább kanyargós. A harmadik állapot nem kellemes, mégis örömmel teli. Amikor megjelenik, fogadd el. Nincs nagyszerűbb, amit elfogadhatnál, mint az igazi éned. Az embernek rá kell jönnie, hogyan tudja elkapni és állandósítani a jelent. Használjátok a látási és hallási gyakorlatot. Mindenek felett alakítsátok át a szenvedést. Nem lehet lenni, és negatívnak lenni egyszerre. A megaláztatás megteremti a harmadik állapotot, az ember hivalkodástól mentes lelkét. Ahhoz, hogy megalkossa az asztráltestét, az embernek gyakran kell átélnie megaláztatást, az élet során. Az önemlékezés és a harmadik állapot nélkül, zűrzavar uralkodik. Ne feledkezz meg a józan észről. A felébredés sokkal több, mint amit el tudsz képzelni, mert nem a képzelődés, hanem a valóság. Fogadd el a befolyást, a saját feltételei szerint. Egyformán viseld el, bármit is adnak. Ha fel akarsz ébredni, semmi sem fog az utadba állni. Ha nem akarsz, akkor önmagad útjában leszel. Hogyan erősíthetjük magunkban azt a kis részt, amelyet érdekel a felébredés? Hogyan növelhetjük a felébredés iránti vágyat? Úgy, hogyha megértjük, hogy a felébredés megvalósítható eszme. Emlékezz, az alvás mindent rosszabbá tesz, és az önemlékezés mindent jobbá. Amikor kísérletet teszel az önemlékezésre, akkor felhalmozol bizonyos szubstanciákat, amelyeket később a felébredésre használhatsz. Az első születésünk mechanikus, a második tudatos. A megosztott figyelemmel kétszer születettek vagyunk. Az 1-es, a 2-es és a 3-as számú emberek biológiai létezést folytatnak. A régi helyére új nemzedék lép szüntelenül. A hamis személyiség tartalmatlan célokat követ, amelyeket többre értékel, az önemlékezésre tett erőfeszítésnél. A tudatosság nem GPS, tehát ki kell érdemelni. Amikor valaki a szenvedés átalakításával fizet a felébredésért, akkor megérti a fizetés szükségességét.